Köszöntjük Önöket az Európai űrügynökségnél, az ESA-nál. Ez egy oktatóközpont, és ma azért vagyunk itt, hogy választ adjunk néhány fontos kérdésre. Mindig elcsodálkozunk, ha szédülünk egy utazás után. Miért nem tud az ember egyenesen sétálni nagyon gyors forgás után? Mindez összefüggésben van a fiziológiával és a gravitációval. A legfőbb különbség Földünk és a világűr között az, hogy az űrhajósok súlytalan környezetben élnek és dolgoznak. A gravitációnak sok hatása van az emberi testre. Hogy ezt megértsük, az emberi testet kell tanulmányoznunk súlytalan környezetben. A dániai Bronckhojból, a belgiumi Lavenből, a hollandiai Amsterdamból és a franciaországi Párizsból kértem meg barátokat, hogy segítsenek. Elutaztunk a nemzetközi űrállomásra, hogy segítséget kapjunk a holland Andrej Kuiperstől és az orosz Genadij Padalkától. Igen, az ESA logóját látjuk. Egy szembekötő és füldugó. Kíváncsi vagyok, mire jók ezek. Genadij, légy óvatos. Hagyjuk őt pörögni. Megpróbálod újra megmutatni a logót? El fogsz esni. Sok sikert legközelebb. Az űrben az asztronauták könnyen elvesztik irányérzéküket. Nagyon gyakran elszédülnek és nem tudnak tájékozódni. Vajon miért történik mindez? Az emberi agy a test helyzetéről 3 forrásból kap információt. A szemből, az izmok rendszeréből, a belső fülben található érzékelők csoportjából, melyet vesztibuláris rendszernek neveznek. A szemünk feladata, hogy vizuális jeleket közvetítsen. Ezek lehetővé teszik számunkra, hogy meggyőződjünk arról, állunk, fekszünk, vagy éppen eldőlünk. Az izmainkban és inainkban lévő érzékelők információt küldenek az agyunknak arról, hogy a megfelelő helyzetben vagyunk-e. A Földön ez a rendszer a szemünk nélkül is kiválóan működik. Ha becsukjuk a szemünket, akkor is meg tudjuk mondani, hol van fent és hol van lent. A belső fül segít ebben minket. Ez félkörös ívjáratokból áll. Az otolit kristályok segítségével érzékeljük, amikor előre vagy oldalra mozdítjuk a fejünket. A félkörös ívjáratok érzékenyek a gravitációra, így meg tudják nekünk mondani, mikor vagyunk a megfelelő helyzetben. A félkör alakú ívjáratokat folyadék tölti ki, ezek érzékelik a fej elmozdulását. Egy kicsit hasonlóan működnek, mint a vízmérték. Ez a 3 érzékelő adja az egyensúly és az irányérzékelést. A Földön a vesztibuláris rendszer és az izomrendszer alkalmazkodtak a gravitációhoz. Az űrben az agy úgy viselkedik, mintha a Földön lennénk. Ha ez a 2 tájékozódási rendszer nem működik, nem meglepő, hogy agyunknak komoly megpróbáltatás kitalálni, hogy hol a len és a fenn. Az űrhajósok tapasztalatainak köszönhetően tudjuk, hogy az űrhöz való alkalmazkodás szindrómája, az űrbetegség nagyon hasonlít az utazási rosszulléthez itt a Földön, de egy idő után az agy megszokja az új körülményeket. Láttad, Andrej, hogy amikor bekötött szemmel megpróbáltad megkeresni a logót, csak olyan érzékelőkben bízhattál, amelyek az izmokban vannak. A vesztibulális rendszer, amint láthattuk, nem segített az űrben. Ez igazán viccesnek tűnik. Látszik rajtuk a tájékozódási zavar. Andrejhoz hasonlóan a barátainknak is a forgás zavarta a vesztibuláris rendszerüket. Nem tudják eredményesen irányítani és egyensúlyozni mozdulataikat. Hé, azok az eredmények meglehetősen jók.
Itt egy másik pörgés, de ez nem annyira jó. Igen, megvan. Tehát az az ember is lehet zavart, aki általában jól tájékozódik, ha a rendszerünk kikapcsol. Szép. Bár ez nagyon aranyos volt. Oké, nem rossz. Figyelembe véve, hogy nem tudja, merre céloz. Ahogy látjuk, a 3 különböző érzékelőrendszer kombinációja kell, hogy megfelelően tudjunk tájékozódni. A Földön, ha bármelyik rendszert ezek közül kikapcsoljuk, a többire tudunk hagyatkozni. Az asztronautáknak sok fontos dolgot kell tenniük, amikor a világűrben vannak, tehát nagyon fontos, hogy jól tájékozódjanak. Előfordulhat, hogy Dániában a barátainknak mellé megy néhány kosár, de senki sem hibázhat, amikor az űrben van. Vessünk egy pillantást más gravitációs hatásokra a testünkön. Hé, Andrej, mit csinálsz te ott? Ha elkezdesz egy új táncot, nem hiszem, hogy el tudom viselni. Andrej összehasonlítja a kezeit. Te látsz valami különbséget? Nos, ez talán nem nagy változás, de épp most láttuk a súlytalanság testre gyakorolt másik hatását. A vér az érrendszerben kering az artériákon és a vénákon át. Szívünk pumpálja a vért ezeken az ereken keresztül. Ez a szív- és érrendszer feladata. A vérnek az erek falára gyakorolt nyomását vérnyomásnak nevezzük. Ahogy minden más folyadék a Földön, a vér az erekben a gravitációnak megfelelően áramlik, ami nyomáskülönbséget okoz. Ez a hidrosztatikai nyomás. Tehát amikor állunk, a vér természeténél fogva a lábakba és az alacsonyabban lévő testrészekbe áramlik. Ennek az az eredménye, hogy a vérnyomás nagyobb a lábakban, mint a karokban. A Földön, ha megváltoztatjuk a helyzetünket, akkor változik a hidrosztatikai nyomás hatása. Ahogy látjuk, az egyik karjukat fenntartják, a másikat lent. Most a gravitációs vonzásnak köszönhetően a lent lévő karba sokkal több vér áramlik, mint a felemert karba. De az űrben a gravitációnak nincs hatása a vérre, hogy lefelé vagy felfelé áramoljon. Tehát tény az, hogy nincs fönn és lent. Szóval mindegy, milyen hosszú ideig tartja fönn Andrej a karját, nem fognak megduzzadni vagy összehúzódni az erei. Hidrosztatikai nyomás nélkül a két keze teljesen egyforma. Úgy gondolom, barátainknak még többet kell mutatniuk. Most pedig visszatérnek a normál helyzetbe. Tehát melyik karra lesz hatással? Ha megnézitek a karokat gravitációs szempontból, láthatjátok, hogy az egyik kar fent van, de a vér a gravitációs hatásnak köszönhetően lefele folyik. Pihenünk egy kicsit? Ez a helyzet valóban jó modell a súlytalanságra, mivel a hidrosztatikai nyomás egyenletesen hat az egész testre. A tudósok tanulmányozni tudják az embereket, akik 2-3 hónapig ebben a helyzetben vannak. Találjuk ki, hogy melyik karra lesz hatással most. Nos, mind a kettőre ugyanaz, hiszen sem a magasban lévő kéz, sem az alacsonyabban lévő nem fog engedelmeskedni a gravitációnak. Az eredmények jobbak, mint Andrej eredményei, aki az ISS fedélzetén van. Elképzelhetjük, hogy mennyire fontos az asztronautáknak, hogy kellő figyelmet fordítsanak a szív- és érrendszerükre. Ha valami baj lenne, a legközelebbi kórház nagyon messze van. Itt Andrej vérnyomását és pulzusát mérik 24 órán keresztül. Így kaphatunk információkat a testi funkcióiról, és ezeknek a kísérleteknek az adatai segíthetik megérteni a szív- és érrendszeri problémákat itt a Földön. Ezeket a vizsgálatokat figyelemmel kísérve láthatjuk, hogy a gravitáció és a hidrosztatikai nyomás milyen hatással van a vérkeringésre. De most menjünk vissza a véredényekhez, és nézzük meg, hogyan működnek. Ez Andrej régi osztályterme Hollandiában. Amint látjuk, a felszállás előtt a lábának az átmérőjét mérik ott, ahol a legvastagabb. Ez a felvétel mindjárt a felszállás után készült.
Amint láthatjuk, van egy kis különbség. Csinos nyakkendő. Ezen a felvételen Andrei látható az ISS-en, a lábai határozottan vékonyabbak. Már láthattuk, hogy a hidrosztatikai nyomás hatására a vér lefelé áramlik testünkön itt a Földön. A gravitációs nyomás ellensúlyozását a szív- és érrendszer ellenőrzi percről percre. A receptorok figyelik a vér nyomását és segítenek biztosítani annak egyenletes áramlását. Ezt a visszajelzést az idegrendszer felhasználja és folyamatosan üzeneteket küld a véredényekbe, hogy azok a megfelelő szinten tartsák a nyomást. Így a testünkben lévő összes szövet megfelelő mennyiségű vért kap. De mi történik az űrben? A legutolsó dolog, amit el tudsz képzelni, hogy az ESA asztronautának pont egy új ruhára van szüksége, de ők úgy gondolják, hogy a testük szemmel láthatóan megváltozik az űrben. Néhány ember ezt csirkeláb vagy puffadtalt szindrómának nevezi. Hogy ez miért történik? Két oka van. Először, hidrosztatikai nyomás nélkül a vér nem tud rendesen a lábba áramolni. Ez azt jelenti, hogy kevesebb inger érkezik a szív- és érrendszerbe, hogy kijavítsák a hibát. Egy idő után elgyengül a szívizom. Mint minden izom, ha keveset használjuk, elgyengül. Az idegrendszer alkotó elemei, melyek a keringési beállításáért felelősek, szintén elgyengülnek. Gravitáció nélkül nem működnek annyit, így elfelejtik, mi a feladatuk. Másodszor nem csak a vérre van hatással, hanem az összes folyékony anyagra a szervezetünkben. Gravitációs nyomás nélkül ezek a folyadékok nem oszlanak el egyenletesen a szervezetben. A fejnek nincs szüksége annyi folyadékra, de a láb normális működéséhez szükség van leáramló folyadékra. Ennek a folyamatnak az az eredménye, hogy az erek Andrei nyakán a megszokottnál jobban kidagadtak, és a bőre felduzzadt a benne lévő folyadékoktól. Időközben, amint láthatjuk, a lábai elvékonyodnak, mert oda nem jut elég vér és folyadék. Talán szükséged lesz egy új ruhára. Lássuk csak, mit hoztak nekünk a barátaink. Egy szalagot? Nem, egy másik csokornyakkendőt. Mit fognak csinálni? A hidrosztatikai nyomás hiánya és a vérnyomás vértöbbletet okoznak a fejben, ezért ne forog túl sokáig körbe. Ó, megmérték a nyakukat. Amint látod, van különbség. Habár nem látványos különbség. Egy másik mérés a lábszáron. Micsoda fordulat. Reméljük, jól szórakozol. Van egy kis különbség, de pár hónap múlva neki is csirkelábai lesznek. Az űrben a súlytalanság a folyékony anyagok elmozdulását okozza, ami által a nyak és a lábak elvékonyodnak, ezen kívül fejfájást és az arc megduzzadását okozzák. Nem csoda hát, hogy Andreinak és társainak fitnek kell lennie. Szia, Andrei! Megint nőttél? Milyen magas vagy? Nem mondd, hogy még mindig növésben vagy. És most a küldetés végén még magasabb vagy. Próbáltad bizonyítani, hogy mindenki másnál magasabb vagy? Talán előnyödre válik az, hogy az űrben voltál. A gerinc sok kis csontból épül fel, ezeket a csontokat csigolyáknak nevezzük. Minden csigolya között lágy, párnaszerű anyag van. Ezeket csigolya közti porckorongnak nevezzük. Ezek megakadályozzák a csigolyák mozgás közbeni ütközését, mint a vérünket, csontjainkat és csigolyáinkat is vonzza a gravitáció. Ennek az a következménye, hogy a csigolyáink összenyomódnak, összetolódnak, amikor állunk. Az űrben, ahol nincs súlyunk, ami lehúzzon, a csigolyák nem nyomódnak össze. Ennek következtében gerincünk kicsit meghosszabbodik. Ahogy látod, Andrei megmérte a magasságát a felszállás előtt, és azóta is jegyzi az adatokat. Így láthatjuk, hogy magasabb lett, mint felszállás előtt. Ezek a diákok először reggel, majd este mérték le magasságukat.
Apró különbségek figyelhetők meg a magasságukban. Ez azért van, mert éjjel a gerincünk pihen, így a csigolyák megint kényelmesen helyezkednek el. Napközben a gravitáció újraérezteti hatását a gerincünkön. Ezért egy kicsivel alacsonyabbak leszünk, mint közvetlenül felkelés után. A lányok nyújtó gyakorlatokat csináltak, ezért a gravitáció nem nyomta össze a gerincüket annyira, mint normálisan. Ez a torna nem okozott nagy különbséget, de képzeljük csak el, ha egy hétig folytatnák. Az izomrendszer izmok sokasága, amik a csontvászhoz tapadnak, és együtt egy nagy rendszerként dolgoznak, amikor testünk mozog. Ahogy az érrendszerünk, az izomrendszerünk és a gravitáció hatása alatt fejlődött, és ahhoz alkalmazkodott, hogy a földi körülmények között funkcionáljon. Néhány izmunk arra specializálódott, hogy megtartsa a csontvázat. Mások pedig arra, hogy mozgásban tartsák a gravitációs mező hatása alatt, például futás, hajolgatás, nyújtás. A súlytalanság állapotában, az űrben az izmok tartó erejére többé nincs szükség. Ennek következtében az izmok elkezdenek pusztulni. Ezt hívjuk izomsorvadásnak. Az alsó test csontjai vesztenek sűrűségükből, egyrészt mert eltűnik a rájuk nehezedő súly, másrészt mert nincs hatással ránk a Föld, amikor sétálunk vagy futunk. Bizonyos mennyiségű hatás kell, hogy csontjaink sűrűsége ne változzon, ezért kell sportolnunk. Egy egyszerű igazság, amit a csontokra és izmokra alkalmazhatunk, használd vagy elveszted. Fontos emlékeznünk arra, hogy az izmaink erőssége változó. Bár el is fogyhat, lehet építeni is. Az űrben az egyik legnagyobb kihívás az asztronauták számára, hogy alakjukat és izmaikat is formában tartsák. Ezeknek a gyakorlatoknak az a céljuk, hogy úgy hozzák mozgásba a csontokat és izmokat, ahogyan az a Földön történne. Gondoljunk csak arra, mennyit kell tornáznunk a Földön ahhoz, hogy fittek maradjunk. Képzeld el, hogy nincs súlyad, ami ellen küzd. Mennyi gyakorlatot kell akkor csinálnod? Sok barátunk dob fel ötleteket Európa szerte, hogyan lehetne olyan környezetet teremteni itt, mintha az űrben dolgoznánk. Nem minden szituáció pontosan ugyanaz, mintha az űrben lennénk, de ötleteket ad ahhoz, mire kell számítanunk. A Földön 3 érzékelő csoport szükséges a tájékozódáshoz. Az izmaink és inak, keringési rendszerünk és a szemünk. Az űrben csak a szemünk működik megfelelően, hiszen csak ez nem függ a gravitációtól. A Földön a vérünket a gravitáció befolyásolja és irányítja, hogy lefelé folyjon. Amikor megváltoztatjuk normális helyzetünket, vérünk folyásának iránya is megváltozik. Ez nem történik így az űrben. Keringési rendszerünk úgy alakult ki, hogy vérünket a gravitáció húzza le a lábainkhoz, majd szívünk pumpálja fel fejünkbe. A súlytalan állapotban lévő keringés csirkelábakat és duzzadt arcot eredményez. Az űrben az izomzat hamar elsorvadhat, ha nem tornázunk, de mivel izmaink állapota változtatható, az asztronauták ellensúlyozhatják az izomsorvadást tornagyakorlatokkal. A meghosszabbodott gerinc, a duzzadt arc, a vékonyabb lábak és a zavartság csak néhány változás azok közül, mikre fel kell készíteni testünket, ha részt akarunk venni egy űrutazáson mi magunk is. De a test hozzászokik az űrutazáshoz, és az asztronauták szeretik a munkájuk izgalmát. Először 12 éves koromban kezdtem érdeklődni az űrhajózás iránt, miután elolvastam egy sci-fi képregényt. Azután orvostudományt tanultam, és orvos lettem. Ez egyszerűen magával ragadott. Végül alkalmasnak találtak az űrrepülésre, és én lettem az orvosi kísérletek irányítója. Az űrállomásra megérkezni olyan érzés, mintha minden a feje tetejére állt volna. Hirtelen azt gondolod, ez különös. A dolgok olyanok, mintha aludnának. Te is lebegsz. Az összes étel elég ragasos ahhoz, hogy ne lebegjenek morsák körülötted.
Minden percünk kísérletekkel telik, és ha van egy kis időd, valóban bámulatos kinézni. A Föld tényleg gyönyörű, a színek fantasztikusak, de aztán vissza kell jönnöd. Leszállás után szokatlan, mert nem tudsz úgy járni, mint az előtt. Ha megmozdítod a fejedet, minden forog körülötted. Eltart egy ideig, míg minden újra normális lesz. Ahhoz, hogy asztronauta legyél, motiváltnak kell lenned, sok türelemmel és álhatatossággal kell rendelkezned. Könnyen elképzelhető, hogy valaki, aki most az iskolában van, vagy ezt a DVD-t nézi, talán egy nap a Marson fog sétálni. Egy napon ez meg fog történni. Ez csak időkérdése. Az űrutazás csak most kezd valósággá válni az emberek számára Európa szerte. A csapatunk az űrállomáson tudja, hogy sok megválaszolandó kérdés van, és sok kalandot osztanak meg veletek. Tehát maradj a fedélzeten, és ismerd meg, mit tervez az ESA a következő küldetésünkre. A magyar változatot a Dorogi Zsigmond Vilmos Gimnázium és Informatikai Szakközépiskola tanulói készítették Barthéné Mas Ágota és Lőrinc Lívia irányításával 2009-ben. Közreműködött Járó Nikolett és Gyügyei Gábor.